Egy keskeny ösvényen találkozó két büszke szamuráj. De talán nem meglepő, egyikük sem volt hajlandó figyelni a másik elől. Takeda úr a magasrangú daimjó volt, a másik pedig csupán egy roni, ám nem más, mint maga Miyamoto Musashi japán leghíresebb karszolgatója, aki eddig még soha nem tért ki a harc elől. Így hát elővonták karjukat. Ami ezután történt, az hamar legendává vált. Ugyanis amikor Takeda úr a showman támadóan fektetett, Musashi maga mögé eresztette a pengéjét, ami pedig a legmegfelelőbb védekező tartás ebben az esetben. Takeda úr változtatott kiinduló pozícióját, de megint a leghatékonyabb védőállás volt rá a válasz. És ez így ment órákon át. Nem hibáztak. Végül mindketten leeresztették a karjukat. Te állunk, mondták egyszerre. Miyamoto úr gyorsan tüzet rakott, miközben Takeda úr előszette a teás felszerelését. Takeda úr tökéletesen elvégezte a teásfeltartást. A ceremónia legfontosabb eszközei a teáskészlet, a teásszerenzet, egy kis bambusz seprű, amely a keverésre, habosításra szolgál, és egy bambuszkanál. Mindegyik eszköznek rendszerint magas művészi értéke van. De akkor kerül a készébe, majd erre a forró vizet merőkanállal. Aztán következik a tea felhabosítása. Ezután a teát henték elé rakja, a sörtékét a bal tenyerére helyezi, míg a jobban a csirke oldalán fogja, hogy biztosan álljon. Aztán iszik egy korcsot. Elveszi a szájától, megkíséri a tea ízét, és megkorcsol néhányat. Tanulság. Mindkét szamuráj nagy harcos volt, de a japán népszokásainak mélyreható ismerete és a másik ember tudása előtti tisztelet is jellemezte őket. A teafeltartás szokása ezúttal megvédte egyikük életét és barátokká tette őket. Valamikor a nagy indián háború után Oklahoma államban a Wichita-tanyag közelében találkozott két indián csapat. A hosszú lánca vezetett megetelállóak és a Chiricahua avatott. Földesült maga Palmas, Colorado. Mivel a félő indiánok számos nyelven beszéltek, kifejlesztettek egy közös nyelvet, ami egy jelbeszéd volt. Ezt minden félő indián megértette, Észak-Dakotától egészen Arizonáig. Lássuk, hogy értenek szót a feketelállóak és a Chiricahua. Menjetek át! Nem, látjuk sok fehér embert közelben, a folyón túl. Maradunk. Meddig maradtok? Nem tudom, egyformák vagyunk. A fehér ember az ellenség. Egyenes beszéd. A múltban a fehér ember elragadott, mégen. Börtönbe telt, megölt. Együtt írjunk békevitát. Tüzet raktak, majd a szertartáson elküldtek a békevitát. Végül megajándékozták egymást, ezzel is erősítve szövetségüket.
Mahudi harc után. A Mahudi harcosok üdvözlésre, szembenállásra és a harcra való felkészülésre a csapat önbizalmának megerősítésére használták. A vaka nem csak az ellenség megfélemlítésére szolgált, hanem a harcos egy magasabb lelki vagy küzdelmi szintre extázisra hozta. Ezt a hagyományos táncot elsősorban az Új-Zélandról kiválogatott, az All Black ismertette meg a világgal. 1888 óta minden mérkőzés előtt bemutatni egy hakát. Leggyakrabban a kamakle hakát, ami azt jelenti meghalott. A 9. C-osztály ezzel a hakállal 24 órásra érkező rettenthetetlenül és olyik alatt élre tört tenger pásztorral csapattagjai és az őket segítő tanárok előtt tisztelet.